boys try and some boys lie, but I don't let them play. Több alkalommal foglalkoztunk már mi is itt a tűsorokban a mellműtétekkel. Zsuzsi, te is egy ilyen műtétre vágytál. Mire is pontosan, és mi volt a nehézsége, ami miatt ez nem egy egyszerű műtét volt? Hát az én esetemben mind a két gyerekkel nagyon sokat híztam a terhesség alatt. Könnyen leadtam a kilókat, viszont annyira megereszkedett a mellem, hogy tükörbe nem tudtam már nézni, nem tudtam magamat elfogadni. Próbálkoztál mindenféle melltartóval, amivel esetleg... Próbálkoztam mindenféle melltartóval, püsáppal, nem püsáppal, de annyira elfogyott a mirigyállományom, hogy egész egyszerűen semmilyen melltartót nem tudtam fölvenni, ezáltal ruhákat se tudtam fölvenni, úgy hordani, amit szerettem volna, hanem minél bővebbet, hogy ne látszódjon a felső testem. És nagyon szerettem volna egy mellplasztikát. Most, hogy megvan a végeredmény, elégedett, vagy erre számítottál? Hát még nagyon friss a dolog, de folyamatosan nézegetem. Hajnal 5-kor kelek, és mindig megnézem, és biztos, hogy velem történt ez az egész. És határtalan boldogságot érzek, és magabiztosságot. I'll be your man. I'll be your man. Endre, mit jelent pontosan a mellfelvarrás, és kiknek ajánlható? A mellfelvarrás tulajdonképpen az a műtét, amikor a mell annyira meg van ereszkedve, hogy a mellbimbó az úgynevezett áthajlási redőt meghaladja. Tehát lefelé süllyed, eltűnik fölülről a mellnek a felső egyharmad része, esetleg a bimbók lefelé tekintenek. Ez egy olyan műtét, és úgy kell elképzelni, mintha az ember egy hógolyót próbálna összegyúrni. Ugye amikor ez a kezedben van, akkor puha, aztán meg kell próbálni valahogy összepréselni és megkeményíteni. Gyakorlatilag össze kell kaparnunk azt a mirigyállományt és azt a zsírszövetet, ami akkor teljesen elterül, és a bőrfelesleget erre kell aztán rá modellálni. Hogyha valaki idegenkedik az idegen anyagoktól, mint például szilikon, akkor annak elegendő lehet csak a mellfelvarrás is? Bizonyos esetekben elegendő, tehát ha azt mondjuk, hogy ha van elegendő anyag hozzá, amit össze tudunk szedni, csak az a gond, hogy megereszkedett, az az ideális a mellfelvarráshoz. Abban az esetben, amikor itt az előző kis páciensüknél, hogy túl nagy fogyás, túl nagy a veszteség, amikor már gyakorlatilag nincs mit összeszedni, akkor már kombinálni kell, és valami plusz anyagot, jelen esetben egy implantátumot kellett behelyezni. A műtéti hegek megszűnéséhez vagy finomodásához mennyi idő kell? Hát praktikusan egy műtéti heg az 1 évig gyógyul. Tehát először egy ilyen halvány rózsaszín, vagy erősebb, pirosabb heg jön létre, ebből az érbimbók aztán eltűnnek, és a későbbiekben, tehát egy év kell ahhoz, hogy szépen, ideális esetben persze, ilyen cérna vékonyságú fehér hege kialakuljon át. Melyek azok a tényezők, amelyek mondjuk a mell lógását, megereszkedését elősegíthetik? Elősegítheti például pubertáskorban azoknál a kislányoknál, akiknél túl hirtelen indul meg a mellnek a fejlődése, akkor szinte ezek a szalagok nem is nagyon fejlődnek ki, vagy ezt a nagy súlyt nem is tudják tartani. A leggyakoribb azért a nagy súlyváltozás, hirtelen fogyás, hirtelen hízás, de hát sajnos nem elhanyagolható szempont a terhesség ide alatt, azért ugyanez a méretváltozás ugye a szoptatás alatt. Endre, szakorvosként mit gondolsz a melltartó viselésről? Viseljünk, mert mondjuk szebb lesz tőle, vagy tovább lesz szebb a mellünk, vagy se? A melltartó a mell barátja, tehát feltétlenül viselni kell. Nyilvánvaló, hogy ha olyan alkalmi ruhát vesz fel valaki, amire egy pár órás vagy egy délutánt nem viseli a melltartót, de sportoláshoz, hétköznapi forgalomban én azt tudom mondani, hogy mindenki vagyon melltartót. Rovatunkat támogatta a Dr. Gill Plastika.